Az a lényeg, a bácsi be van húgyozva. Igen. Igen, remek. Nem, ott elől is, ominózus helyen, ott van lehúgyozva. Igen. Miért van az, hogy a zakó széle le van hányva, és a bácsinak meg ott fölül, ahol takarja endkezével a csúnyáját, ott meg le van húgyozva. Ez miért van, bácsi, kérem? Erre tud választ adni? A bokámat nem szokták lehúgyozni. A boka ez le van szarva, tudom, mert mikor letolja a gatyát, akkor oda frecsen a szar. Na jó, de most... De én még itt magánál soha nem nagy vicéztem, fiatalember. Én is így néztem ki, nézd meg, hát, ezt már szégyeli, ezt már szégyeli. Gabi, én is így néztem ki, amikor istálóban aludtam. Hát persze, oda néz, milyen szemérmes a Pali. Na jó van, na most legyen nagy a szája. Semmi? Aha, hallgat, mint a nyulak. Azaz, de az előbb hogy mondta a magáét? Kiderült, hogy még a mohácsi csatavesztési Gyurcsány miatt volt, bazd meg. Ilyen okos a Pali. Jó van. Meg miatta vesztettünk-e 2 világháborút? Oda néz, hogy hallgat. Azt hiszem. Olyan, mint az a bizonyos Roden szobor. A nagy gondolkodó. Vagy a vize volt, érted? Akkor na most meséljen a bácsi! Egyből megnyílik a szája. Pisás bácsi! Semmi. Kár, hogy le van hányva az a zakó.